A PCP Zöld Energia Zrt. Bemutatja a hulladékfeldolgozás új generációját. A program során üzembe helyezett berendezések alkalmasak az egyéb úton nem hasznosítható vagy alacsonyabb költséghatékonysággal hasznosítható műanyag hulladékok feldolgozására. Az eljárás során a műanyag hulladékokban található szénhidrogén kerül újrahasznosításra, és ezáltal a műanyag hulladék alternatív energiaforrássá válik. A kőolaj származékok globális keresletéhez képest várhatóan erősödő hiányára a műanyag hulladék cseppfolyósítása hosszú távon is hasznos, környezetkímélő megoldás. Az üzem területtől és a hulladék mennyiségétől függően kibővíthető. A műanyag hulladékokat feldolgozó technológiánk egy katalitikus eljárás. Ebben az anyag átalakulása körülbelül 400 Celsius fokon zárt rendszeren belül levegőtől hermetikusan elzárt környezetben játszódik le. A készülék belsejében atmoszférikus nyomású feltételek mellett a műanyag hulladék megolvad, majd forr. A folyamatosan adagolt katalizátor felületén a szénatomok megkötődnek, lekokszosodnak. A láncokból leszakadó szénatomok kiválnak a struktúrákból, így az anyag szétbomlik. Ez a polimer degradáció. A feldolgozó komplexum más kiegészítőkkel is bővíthető, mint például tartályok és generátorok. A PCP Zöld Energia Zrt. Jóvoltából az új technológia Lengyelország után Magyarországra is megérkezhet.